A Krisztus előtti első századra Róma, az egykori városállam egy folyamatosan terjeszkedő birodalommá vált. A földközi tenger medencéjében található Itálián kívüli tartományokat, a provinciákat Róma helytartói ellenőrizték. Ők ugyanolyan választott tisztviselők voltak, mint azok a magisztrátusok, akik Itáliát és a Róma városát is irányították. A megválasztásuk joga a római polgárokból álló népgyűlést és a legelőkelőbb és legbefolyásosabb családok tagjaiból álló szenátust illette meg. A köztársaság egy évszázadok alatt megerősödött politikai hagyomány, a szenátus és a római nép uralmát jelentette. Ez a sokáig jól működő rendszer azonban olyan problémákkal került szembe a Krisztus előtt első században, amiknek megoldására alkalmatlanak bizonyult. A köztársaság válsága katonai, társadalmi és politikai problémák együttes eredménye. A bajok egyik forrása éppen a köztársasági intézményrendszer, amely több évszázaddal korábban egy városállam és nem egy növekvő birodalom irányítására lett létrehozva. Például az egyéves időtartamra megválasztott tisztségviselők az idő rövidsége miatt alkalmatlanok voltak arra, hogy hatékonyan működjenek egy újonnan meghódított területen. Egy másik probléma a folyamatos háborúskodás volt. Ez egyrészt a társadalomban jelentősen megnövelte a rabszolgák számát, akik több felkelést is indítottak a római elnyomás ellen. Másrészt a katonáskodás a szabad emberek kötelessége volt, akik a légiókban szolgálva nem tudtak a földjeiken dolgozni, emiatt elszegényedtek. A földjeiket kényszerűségből eladták, a katonai szolgálat után a városokba, főleg Rómába költöztek. És ha éppen nem találtak munkát, például építkezéseken, áruba bocsátották azt, amivel még rendelkeztek. Ez pedig a szavazati joguk volt. Ezt a helyzetet a vagyonos és hatalomra vágyó politikusok rendre ki is használták. A politikai ellenfelek ráadásul egyre inkább ellenségként tekintettek egymásra, és nem riadtak vissza az erőszak alkalmazásától sem. A szemben álló csoportok között utcai verekedések, véres leszámolások zajlottak, sőt előfordult, hogy polgárháborúba sodorták az egész birodalmat. Az elszegényedő római polgárok miatt a besorozható katonák száma folyamatosan csökkent, éppen akkor, amikor a hódításokhoz, a birodalom határainak védelméhez, belső rendjének fenntartásához arra a legnagyobb szükség lett volna. Ebben a korszakban született Caius Iulius Caesar, aki előkelő származású volt ugyan, de családja egy politikai leszámolás miatt elvesztette minden befolyását és vagyonát. Az érvényesülés egyetlen lehetséges útja a fiatal Cézár számára csak a hadsereg lehetett. Itt az említett problémák miatt már korábban reformokat vezettek be, melyeknek lényege, hogy főállású, zsoldos katonákkal töltötték fel a légiókat. Náluk már nem számított a társadalmi helyzet, akár nincstelenek vagy rabszolgák is lehettek. A katonáskodásért fizetést kaptak, felszerelést és ellátmányt. Ráadásul a katonák szolgálati idejük elteltével veteránokká váltak, és földet is kaptak, ahol családjukkal letelepedhettek. Ez nagyon vonzó volt a számukra. A reform hatására az életük jobbra fordulását remélő szegények közül nagyon sokan jelentkeztek katonának, és végletekig hülyek maradtak a hadvezérükhöz, aki ezt a jólétet biztosítani tudta a számukra. Cézár egyszerű katonaként több mint 10 évig szolgált. Kiváló egyéni képességei már megmutatkoztak itt is, sikeressé tették, és felkeltették a parancsnokai figyelmét is. Az egyik közülük Crassus volt, aki Róma egyik legvagyonosabb emberének számított akkor. Crassus politikai riválisa, a hadvezérként sikeres, ezért nagy tekintélyű Pompeius volt. Krisztus előtt 60-ban Cézár javaslatára kibékültek egymással, és arra az egyességre jutottak, hogy a szembenállás helyett inkább összehangolják politikai tevékenységüket. Ez volt az első triumvirátus. A javaslat fontos része volt Cézár szempontjából az is, hogy ő politikai szerephez jut. Crassus és Pompeius támogatásával konzullá választották, ami a legnagyobb megszerezhető hatalmat jelentette Rómában. Cézár cserébe keresztül vitte a szenátusban azokat az intézkedéseket, amelyek szövetségesei érdekeit szolgálták. Egy év múlva azonban letelt Cézár hivatali ideje. Pompeius és Crassus egy helytartói kinevezés ígéretével el akarták távolítani Rómából, mert már nem volt rá szükségük. Cézár ekkor rájött, hogy a hatalom megtartásához nem pártfogókra, hanem saját vagyonra és hírnévre van szüksége. Kényszerűségből elfogadja ezt az állapotot,
és a helytartói tisztséget, de van egy terve. Egy mások számára jelentéktelen, kisméretű észak-itáliai provinciát választ magának. Krisztus előtt 58-ban a szenátus engedélye nélkül innen indít hódító háborút az Alpokon túlélő kelta, vagy más néven gal törzsek ellen. Katonai tapasztalatait és kivételes hadvezéri képességeit alkalmazva meghódította és a római birodalomhoz csatolta a Gallia provinciát. Sikerei rendkívül népszerűvé, gazdag emberré tették, győztes hadvezérként pedig a személyéhez hű hadsereget tudhatott maga mögött. Megnövekedett hatalmát Pompeius és a szenátus nem nézte jó szemmel, hírnevét és tekintélyét azzal akarták gyengíteni, hogy pert indítottak ellene a római törvények megsértéséért. Krisztus előtt 49-ben hivatalosan visszarendelték Galliából, hogy bíróság előtt feleljen az általa elkövetett törvénytelenségekért. Cézár ekkor seregével átkel a Rubikon folyón, ami nyílt fegyveres támadást jelentett a szenátus ellen. Tőle származik a mondat, a kocka el van vetve, ami egy nehéz helyzetben meghozott döntés visszafordíthatatlan következményeire utal. Cézár merész lépése meglepte Pompeiust és a szenátorokat, akik keletre menekültek, hogy hadsereget gyűjtsenek ellene. Őket Krisztus előtt 48-ban a Farszaloci csatában győzi le Cézár, az Egyiptomba menekülő Pompeius pedig a fáraó parancsára meggyilkolják. A legnagyobb politikai ellenfele nincs már az útjában, de mégsem tér vissza Rómába. Cézár az egyiptomi trónért zajló küzdelembe beavatkozva a trónörökös nőt, Kleopátrát segíti, aki öccsével harcol. Cézár itt is győz, meghódítja Kleopátra szívét is, és ami ennél is fontosabb, hogy elnyeri Róma számára a gabonában gazdag Egyiptom szövetségét. Visszatérve a fővárosba, a legfontosabb célja a rendteremtés, aminek megvalósításához korlátlan hatalomra volt szüksége. Számos köztársasági tisztségre megválasztatta magát, az évszázados hagyományok semmibevételével egyeduralmat vezetett be. Örökös konzul volt, sőt diktátorként rendkívüli teljhatalommal ruházták fel. Cenzorként befolyásolhatta a szenátus összetételét, annak létszámát jelentősen növeli, sőt híveivel tölti fel. Néptribunuszként személye szent és sérthetetlen, és a törvényjavaslatok elfogadásánál vétó illette meg. Pontifex Maximusként a legfontosabb vallásos közösségi események, kultuszok szervezése tartozik hozzá. A korlátlan hatalma ellenére nem alkalmazta az erőszakos leszámolás eszközét megbocsátott korábbi ellenfeleinek. Ezzel az előkelő családok tagjait szerette volna megnyugtatni és támogatásukat elnyerni. Földet és gabonát osztott a városi szegényeknek, csökkentette az adósságokat és a lakbéreket. A provinciákon élők egy részének polgárjogot adott, átalakította a gyűlölt adóbérlői rendszert. Egységesítette a birodalom pénzforgalmát is, ösztönözve a gazdagabb római polgárokat arra, hogy a vagyon felhalmozása helyett inkább fektessenek a gazdaságba. Nevéhez köthető az a naptárreform, amely egyiptomi mintára a naptári évek hosszát a nap tényleges járásához igazította, beiktatva 4 évente a februári szökőnapokat. Saját személye köré kultuszt épített, magát az istenek szintjére emelve, hogy tekintélyét még tovább növelje. Rendelkezéseiben a gyakorlatiasság, a szakszerűség és a katonás fegyelem mutatkozik meg. Tevékenységével kijelölte az utat, ami a köztársaság válságát meg tudja oldani. Ehhez egy erős, hadsereggel támogatott, tartós, központosított hatalomra van szükség. Az elért béke és a látható eredmények ellenére a hatalomba visszaengedett szenátorok folyamatosan elégedetlenkedtek. Cézár fölénye, egyeduralma szinte folytogatta őket. A köztársaság védelmére hivatkozva, ezért Krisztus előtt 44-ben összeesküvést szőttek ellene. A szenátorok merénylete sikeres volt, és 23 készszúrással meggyilkolták Cézárt. Egyéni vezetői képességei, katonai, politikai sikerei és egész életútja alapján Cézár a leghíresebb történelmi személyek egyike. Egy válságos időszakban felismerte az egyéni felemelkedés lehetőségét, és azt ki is tudta használni. A hatalmat megszerezve céltudatosan látott hozzá a válság okainak felszámolásához. Történelmi jelentőségét jól bizonyítja, hogy a legmagasabb uralkodói cím, a császár elnevezés az ő családnevéből származik.